A világ egyik legősibb és a legmozgékonyabb kutyaféléje az agár. Ezzel a fajtával közelebbről is meg lehetett ismerkedni a magyar agár hagyományőrség jóvoltából. Azt tervezzük, hogy szeretnénk bemutatni középkori vadászati bemutatót, tehát milyen eszközökkel és milyen módszerekkel vadászok a középkorba. Ez jelenti az agarászatot, a solymászatot, meg a fegyveres vadászatot. Ebből ugye az agarászat meg a fegyveres vadászat, amit be tudunk mutatni. Ezen kívül két agárfajtát is szeretnénk bemutatni, a magyar agár és az orosz agár. Mind a kettő ugye vadászatra volt alkalmazva. Tehát egyébként nagyon kevés, tehát nagyon ritka. Az orosz agár is ritka, meg a magyar is. Magyar agárból talán 1000 lehet az országban, 1500 példány összesen. És mi az oka annak, hogy ennyire kevés van? Hát a tartása az azért igényel egy sportosságot, nagy mozgásigényt, meg figyelni kell, hogy a vadakkal ugye konfliktusba kerüljenek. Mi a speciális a kutyáknak? Ugye azt mindenki tudja róluk, hogy nagyon gyorsan futnak. Így van, igen, gyorsan, tehát azt tudom elmondani, hogy ez a kutya, amit látunk, ez 60 km/h fölött tud futni autó mellett, és húzamosabb távon is, illetve a kitartóságuk, meg az intelligenciájuk, tehát okosak, önállóak, gondolkoznak. Ez egy kiépített műnyulas pályán abban nyilvánulnak, hogy egyszer látják a pályát, hogy van felépítve, akkor utána már azt szerint manipulálják a saját maguknak a futást, ami nem szerencsés egyébként, mert ugye követni kéne pontosan. És mit kell tudni ezekről a kutyákról? Ugye mai nap, ugye a 21. században használják őket valódi vadászata, vagy csak ez a sport, ilyen műnyulakat lehet vele futtatni? Most valódi vadászatra nem lehet, egyébként korábban engedélyezett volt, illetve lesz benyújtva kérelem, hogy jövőben is lehessen majd, de most pillanatnyilag nem lehet. Ugye van egyszerre olyan, a kiállításra viszik őket, ugye a kiállítási úgymond vonalak, illetve van olyan, ami versenyeztetős. Ebből van kettő, van, amikor pályán futnak körbe, és van, amikor ez a műnyulas vadászat. Van ezt is versenyszerűen és pontozással. És egyébként hogy van többféle agár, és majd mindjárt látunk itt orosz agarat is. Egyébként honnan származik ez a fajta, milyen múltra tekinthet vissza? Hát magát ezt a fajtát ezt vissza lehet vezetni mondjuk a honfoglás koráig körülbelül. Persze nyilván voltak változások a fajtában, attól függ, hogy kik és hogyan keresztezték. Volt több olyan fontos momentum a történelemben, amikor kereszteződött, mondjuk a török korban, meg a Széchenyi István reformkorban, amikor angolokkal keresztezték őket. De alapvetően ez a fajta fölépítés, ugye ez hasonló, az már 1000 éve, sőt 2000 éve itt van. Tehát a rómaiak is már hoztak magukkal a Dunántúlra vadászó agarakat. És ugye ezt is említetted, hogy nagyon kevés van sajnos belőlük. Igen. Hogyha valaki szeretne egy ilyen kutyát, akkor mondjuk az ára mennyi egy ilyen kölyök kutyának, vagy egy felnőtt kutyának? Az attól függ, hogy milyen kennemből származik természetesen, tehát hogy milyen jó vérvonal. Ez lehet az ajándékkutyától egészen a 100 000 vagy 200 000 forint, attól függ. És milyen embernek való az a kutya? Sportos, határozott, ez a kettő mindenképpen kell hozzá. Nem túl ismert, de Makón is van agarakkal foglalkozó egyesület. Néhányan el is jöttek a rendezvényre. Makón van egy orosz agártenyészet, igaz, jelenleg nem vagyunk aktívak. Ez mit jelent? Mostanában nem voltak már orosz agár kiskutyáim, de azért még nagy tisztelője vagyok a fajtának. És hogyan jött ez a kapcsolat a kutyusokkal, ezzel a fajtával? Teljesen véletlen, de szerelem volt első látásra. Nagyon különleges kutyák ezek. Mitől különlegesek? Önállóak, bátrak, nem tudom, megragadott ez a fajta elsőre. De azt mondják, hogy nagyon sok energia is kell hozzájuk, hiszen ezek nagyon mozgékony fajta. Nem teljesen osztom ezt, mert kedélyesen elüldögélnek egy kanapén egész nap. Csak ha van kifejezett indokuk, hogy mozogjanak, például egy nyúl, vagy elég egy fölröppenő nejlonzacskó, arra azonnal rámozdulnak, minden, ami mozog. És akkor a macskákra is veszélyesek? Sajnos igen, de hát arra mi vigyázunk, hogy ne legyen ebből probléma. És ők miért néznek ki ennyire másképp, mint az előző kutyákat láttunk? Hát először is ők ugye a nagy orosz télben sokkal nagyobb hasznát vették ennek a nagy bundának. Hát ezen kívül pedig azért nagyobbak, erőteljesebbek, mert az orosz agárra farkasra vadásztak régen. Úgyhogy ezért szükségük is volt erre a termetre. 3 agár futott együtt, és a kisebb, könnyebb testfelépítésű szukák becserkézték a farkast, és a nagykan pedig lenyomta. Ezt például még nem is hallottuk. És akkor ők ugyanúgy tudnak versenyezni, mint a többi agárfajta, tehát nekik ugyanúgy vannak ilyen futószámok? Minden? Így van. Minden számban ők is versenyezhetnek. Más kérdés, hogy egy oválpályás versenyzés az nem annyira természetszerű, mert nem önmagában a gyorsaság az erősségük, hanem inkább az ügyesség. A lovas